volt a körbeszaladós, a honfoglaló őseink egyik harcmodora. Itt nem volt idő töltés közben szünet, folyamatos tűz alatt tartották az ellenséget. Ezt persze nagyobb, általában 108-as egységeket csinálták, spörői harcmodornak hívják. A pörög szavunk innen ered, ahogy kiabáltak egymásnak közben, hogy pörög. Nehézsége, hogy mozgás közben kell az idegre fűzni az íjhoz szorított vesztőt, s mint látják, vagy a kölykei is a felnőttekkel egyikusban csinálták. Egy lényeget kis területről, ahol nem lehet sorfalba állni, nagy nyílzápor zúdítása az ellenfélre. Csenge, csücsülj ide, ahol árnyék van. Jó? Úgy, jó, fordulj. Ja, Mint láthatták, magyar múlt volt, magyar jelen ugye van, és azon vagyunk, hogy jövő is legyen. Ne felejtsük el, hogy ezen a földön előttünk is magyarok éltek, vérüket és verejtéküket adták azért, hogy mi most itt lehessünk. Hát becsüljük meg ezt a földet, ne adjuk külföldiek kezére. Ilyenkor hallgat el, ugye? És ennek az egésznek van egy rossz aktualitása is. Múlt héten volt 90 éve annak, hogy 1100 éves államiságunk és a hunokon és avarokon keresztül jóval régebb idő óta birtokolt földterületeink 72%-át elvesztettük. Egy pár megdöbbentő adat csak az aktualitás kedvéért. ezer nemzettestvérünket, 232.000 négyzetkilométer ország területet, 11.500 kilométer vasútvonalat, 13.407 lábas jószágot, 10 millió hold erdőt, és annak vadjait veszítettük el. Ez a faállomány 88%-át jelentette, a vasúthálózat 62%-át, a kiépített utak 64,5%-át, az összes aranybányát, a termőföld 61,4%-át. Veszem Trianon! Veszem Trianon! Hát vigyázzunk erre a kis megmaradt magyar földre, és ne felejtsük el azokat a nemzettestvéreinket, akik önakaratokon kívül kerültek ez a más nemzet alá, és hűen őrzik magyarságukat a mai napig. Nálam okosabb és látóbb emberek mondják azt, hogy a magyarság és Magyarország számára egy meredeken felívelő korszak fog most következni. Ezért én hűen bíztatok mindenkit arra, hogy cselekvően vegyen részt ebben a korszakban, ne csak külső szemlélője legyen, mert ez történelmileg nagy korszak lesz.
és bíztatok mindenkit arra, hogy bátran viselje népviseletünket, és bátran viselje nemzeti jelképeinket, hisz ezek ezer éves erőt és energiát sugároznak. Ne felejtjük el, hogy ott fönt a csillagösvényen ránk is várnak őseink, és ha eljön az idő, mert eljön mindenki számára, hogy oda kell jutnunk, akkor azzal a mondattal fogadjanak minket, hogy látom testvér, jó ember voltál és jó magyar, gyere, előkészítettünk neked is egy helyet itt köztünk. Isten áldja a Kárpát-medencét, Isten áldja Magyarországot, Isten áldja vagy a népét! Ezt az előadást is úgy zárják a fiatalok, ahogy minden edzésüket, egy virtuális jurtát képeznek. Mindenkit várhatóan a jurtába, oda be lehet futni gyerekek, főleg a kicsiket várják sok-sok szeretettel. De ővék a jövőnk, mindannyiunk jövője. Be lehet menni, mert egy hatalmas kiáltás jön most még. És ezt hallgatni igazi nagy élmény. Gergő, menjetek ti is be, Gergő! Andi, menjetek be gyorsan, Gergő! Menjetek, Anita, futás! Menjetek, meneteket várnak! Egyébként a jurtában megtalál mindenki most bennünket, pólót is vásárolhat, igaz az egyes pólóját, és ott... Hallja meg minden húr! Új! Most a Lovasi Jász Akadémiának egy... Megyek egy kicsit hátra. Mondta is, hogy a Lovasi Jász Akadémia addig 10 országban van. A 3/4 éve kezdtük el a Lovasi Jász Akadémiát. Akkor 1-2 ember volt, most már több százan. Ami nekünk nagyon fontos volt, hogy a lovasi jászat Magyarországon elterjedt. A többi világban, máshol, Ázsiában, arab országokban is van a lovasi jászat, és jogot viszik előre a kultúrájukat. Most én nekem fontos volt az, hogy ne legyen acsar ez a nap, hogy egy svéd, vagy egy koreai, vagy egy mit tudom én, jöjjön ide és minket tanítson jászatra, lovasi jászatra, és azért elkezdtük a világot járni, és a magyar kultúrát minden. Most Magyarországon is vagyunk, és azért vagyunk most itt, mert tisztelt Gergely Csaba meghívott.